Hölgyeim és uraim, fiúk és lányok, hatalmas nagy szeretettel köszöntök mindenkit. Én jó magam Kaci vagyok, és néhány perc múlva itt ezen a szent helyen elkezdődik majd az Xbox Developer Direct 2025-ös első etapja. Ebbe fogunk mi most itt belenézni. Sziasztok, sziasztok, szia Skull! Szia Peti, szia Marcel! Laci, Tibi, szuper kis csapat gyűlik itt össze, van még idő nyugi, körülbelül 9 perc múlva fogunk belevágni a ma esti programba, ami hát szerintem, ha tippelnem kéne, olyan durván 1 óra hosszú lesz, és 4 játékot fognak nekünk mutatni. Az egyik az az id Software-nél készülő Doom lesz, a Doom The Dark Ages, ami ugye a középkorba viszi majd vissza a Doom Guide, és a mindenféle démonokat ott kell majd térdig-vérben gázolva darálni a dolgokat. A másik az a Compulsion Games-nél készülő South of Midnight, ami egy elég fura, rejtélyes, misztikus kalandnak tűnik. Ez egy külső nézetes játék, amiben lesznek ilyen különleges képességeink, kis varázslatok, amennyit a trailer alapján láttunk, és ilyen, nem tudom, New Orleans, mocsárvidék, blues, hatalmas krokodilok, kicsit ilyen stop motion animáció. Én nagyon bízom benne, hogy a Compulsion letesz valami nagyon menőt az asztalra. Nekik elég különleges játékokon dolgoztak az elmúlt években. Ott volt a Contrast például, ahol ilyen bele lehetett olvadni az árnyékokba, és árnyékként lehetett szaladgálni. Aztán ugye ők csinálták a We Happy Few-t, ami egy nagyon érdekes koncepció volt, meg nagyon para trailerei voltak, meg a hangulata nagyon jónak tűnt, és aztán a játékmenete nem lett annyira nagyon erős. Remélem, hogy most így ezek után nagyot tudnak végre alkotni. A harmadik játék, amit biztosan meg fognak ma nekünk mutatni, azt a Sandfall Interactive csinálja, akik nem is tudom, hogy fejlesztettek-e már valamit korábban. Minden esetre most szerintem ez egy új csapatnak tűnik, akiket így összehoztak. És ők egy Clair Obscur Expedition 33 nevű játékon dolgoznak. Kicsit nekem vibe-ra ilyen Final Fantasy-snek tűnik abból a szempontból, hogy hatalmas nagy szörnyekkel kell majd küzdeni, nagyon látványosnak tűnik a combat, de nem egy full-blown akciójátékról van szó, hanem egy ilyen érdekes, körökre osztott, ability használós akciójátékról, úgyhogy kíváncsi vagyok, hogy ebből is mit hoznak ki, és ugye lesz egy negyedik játék, amiről hát egyelőre nem tudjuk, hogy micsoda. Lehet, hogy a Fable lesz az, lehet, hogy a The Outer Worlds 2, egyelőre csak találgatni tudunk, minden bizonnyal ezt fogják a végén elsütni. Norbi írja, hogy sziasztok, de jó, éles a kép. Ha tényleg úgy gondolod, hogy éles, akkor köszönöm szépen. Semmi extra, egy webkamerát használok egyébként, egy elgátó facecam-et, most nincs a rendes kamera bekötve, de ebből is egész jó dolgokat ki lehet hozni, hogyha az ember maga elé rak legalább egy darab lámpát. Úgyhogy ez történik majd hamarosan, egyelőre az Xbox csatornáján is csak egy visszaszámláló megy, abból a szempontból különleges, akár meg is mutathatom nektek, hogy ilyen mindenféle concept artokat mutogatnak már, ez például a South of Midnight-ból valami fura pókszörnynek tűnik, jobb oldalt itt a fejem fölött pedig a főszereplő kislányt látjuk. Érdekesnek tűnik
a trailer alapján ez a cucc. 2025 szerintem egy izgalmas év lesz a játékiparban. Mindenféle szempontból. Egyrészt végre talán a Micronál is beesnek majd nagy címek, amikre nagyon régóta várunk, remélhetőleg. Most már beérik majd egy csomó minden, akár ezeken kívül is, mint amiket most fognak mutogatni. Illetve egyébként is konzolfronton ugye az Xbox nem fog új dolgot kihozni, a PS5 Pro tavaly jött ki, idén meg kijön a Switch 2, szóval az egy kicsit felpesdítheti ezt az állóvizet, amiben itt bele voltunk minimálisan ragadva, szóval érdekes ez a 2025. Nem is tudom, hogy mit várok idén a leginkább. Skull írta, hogy Immortals Phoenix Rising 2 legyen. Élnék egy Phoenix Rising 2-t. Az biztos nagyot menne. Én ezzel a Doom-mal valószínűleg jó leszek, bár most már szerintem kénytelen leszek újítani a gépemen. A Doom-ot biztos, hogy PC-n akarom játszani. Ugye benne lesz a Game Pass-ban, Day van lehet majd tolni PC-n is, meg Xboxon is, és egy ennyire dinamikus FPS játékot, azt én sajnos ahhoz ügyetlen vagyok kontrollerrel, hogy azt konzolon toljam, úgyhogy biztos, hogy egér billentyűzettel fogom tolni, de most már a PC-met lehet, hogy ahhoz újítani kell majd, mert ez a 3070, ez most már azért 2025-ben valószínűleg érződni fog, hogy nem mindenhez elég, főleg ha mondjuk 1440p-ben akar az ember, nem tudom, 144 vagy 240 FPS-sel játszani, akkor azt azért már ott megfogják majd a dolgok. De ugye január végén jönnek az új RTX kártyák, ha nagyon nem lesznek elszállósok az árak, akkor az is lehet, hogy abba az irányba fogok nézelődni. Ha minden jól megy, akkor most azt is olvastam, hogy lehet, hogy nem is csak ugye általában első körben csak az 50, vagy ugye a 90-et, meg a 80-at adják ki, tavaly is így, vagy legutóbb is így volt a 40-90-nel, meg a 40-80-nal, és aztán csak ősszel jöttek a gyengébb kártyák. Most elképzelhető, hogy már az 50-70-et is kiadják így évelején. Január 30-ra van a rajt belőve, és ha minden jól megy, akkor most kijönnek majd az új kártyák. Régi gépet kacsatollat beveszek. Hát, amúgy az a szomorú, hogy most már nem lesz elég csak egy új videokártyát vennem, szóval akkor vennem kell új alaplapot, meg új procit, akkor már át kell állni DDR5-re, szóval érdekes lesz. Minden esetre ne húzzuk szerintem tovább az időt, mert hogy 3, 2, 1 és let's go. Egyeztessünk majd azzal kapcsolatban, hogy hangerőben hogy állunk. Na, minden játék Day van a Game Pass-szal elérhető lesz, ez már egészen biztos. Minden játék támogatja az Xbox Play Anywhere-t és a Cloud Gaminget, ami azt jelenti, hogy gyakorlatilag tolhatod az Xboxon, és aztán kezdődik valami a tévébe, és a csajod kiszorít a tévé elől, akkor átülhetsz a gép elé, és ugyanonnan folytathatod. Szerintem nem lacafacázunk, annyira sok a piros 18-as, hogy ez rögtön egy Doom-os indítás is lehet. 4 játékot fognak ma megmutatni, akkor csak így általánosabban mondták, hogy 18-18. Így jobb a hang? Remélem, hogy így már van. Egyelőre csak zene szól. És ugye nem csak trailereket meg gameplayt fognak mutogatni, hanem mesélnek is majd a fejlesztők. Egy kicsit nem láttam, milyen ikon volt még ott. Lemaradtam, annyira meséltem. Tudok még rajta hangosítani, ha kell.
fejlesztők arcképei alapján már biztos van, aki tudja, hogy mi a negyedik játék. Loading, loading, de szemtelenek. Please stand by. Ez most rögtön a... Ez most rögtön a negyedik játék, amivel kezdünk. Team Ninja! Na! Hát a Team Ninja az akciójátékokban otthon van. Úgyhogy... Úgyhogy ez lehet valami egészen elképesztően menő. Nem is húzzák! Az egyik fő franchise-ukkal mennek majd tovább. The plot was ultimately thwarted through the efforts of a sole ninja. However, the Dark Dragon's husk remained, and from this husk fell an endless downpour of cursed rain. The abandoned Tokyo continues its struggle against chaos to this day. Infiltrated the facility. Nem viccelnek a srácok. Ugye olyan játékokat csinál a Team Ninja, mint a Nioh, a Ninja Gaiden, vagy a Dead or Alive. És ez Ninja Gaiden? Nem akarok hülyeséget mondani, de... Éj! Itt aztán ketté vágunk mindenkit. Szóltak, hogy véres lesz, úgyhogy... Mekkora Cyber Samurai. Azt figyeld. Az a baj, hogy most, ha csirke van ügyeletben, akkor nagyon nehezen tudja ezt a cikket megírni, mert az egyik kezével biztos, hogy nyomja lefelé az asztalt a fiú. Ez tipikusan egy nekivaló őrület. Ryu Hayabusa. Whatever your clan is plotting, it ends here. So you've come, Raven. Fuck off, Hayabusa. I will execute. Mekkora Hayabusa. Ott is van a Ninja Gaiden 4-re, ez volt. Nem húzták az időt, két kézzel nyomja lefelé az asztalt a fiú. Több mint 10 éve volt, ugye 13-ban volt azt hiszem a reboot, vagy remaster, ilyen felújított változat. És akkor most megmutatják, hogy mit is lehet kihozni. Az egészből. Szerencsétlen Platinum Games ugye a Scaleboundot fejlesztette még sok évvel ezelőtt. Még csinálják ugye a Bayonettát meg a... Aztán ugye a Scalebound Xbox Exclusive lett volna, az utolsó pillanatban törölték, most ezzel visszajöhetnek. 先ほどご覧いただいた映像の中で竜はやぶさも登場しておりましたが彼は今回も物語に密接に関わってきます。なぜヤクモと戦うことになったのか Nem tudom eldönteni, amúgy az animációk nyilván nagyon jól néznek ki, meg látványosak. A grafika azért... Nem tudom. Nem mondom, hogy rosszul néz ki, de... Nem ilyen agyeldobós. Ilyen furán néztek ki kicsit a karakter modellek. Mármint, hogy nem voltak ilyen atomkidolgozottak, de nyilván ilyen sebesség mellett meg úgyse fogod őket nagyon nézegetni. Ha csak fröcsög a vér mindenhol.
この世界を晴らすため戦いに身を投じます。これまで忍者外伝シリーズで描かれてきたダークでハードな世界観は継承し、そこにさらに危機を感じさせる要素として呪いやより混沌とした景観のデザインを Gábor kérdezte, hogy volt-e valami érdeket, rögtön a meglepetés játékkal nyitunk, Ninja Gaiden 4. 街が呪いの影響を受け、ビルは崩れ、道は歪み、ヤクモをピンチに陥れることでしょう。舞台となる東京はとある出来事によって街全体が崩壊し、魔族やヤクモと敵対する勢力がひしめき合う状態になっており、環境全体が Lesz benne ilyen kis lopakodós, ráugrós, agyonszúrós. Nyilván 前作より egy csomó robotszamuráj, ニングやシリーズおなじみの体術など mindenféle ninja technika, falonfutás, átlendülés, teleportálás. 爽快なシチュエーションを多く追加しました。これら以外にも様々なシチュエーションやチャレンジ、隠されたアイテムなどを用意しており、 Nagyon dinamikus lesz a mozgás, csúszkálni, repkedni, rángatni magad. 新しい主人公のヤクモは竜ハヤブサに次ぐ新たな町人です。彼にはまだ若さも残っていますが、 Master Ninja akar lenni. 天才忍者でもあり、忍者外伝シリーズにおける忍者の頂点、竜と肩を並べる次世代の町人たり得る人物としてデザインしています。そんなヤクモの前に立ちふさがるのは、荒れ果てた東京の治安維持組織であり、 Kicsit mesélnek nyilván a sztori hátteréről, meg a... Fú, de parának néz ki ez a madárember szörny. そしてもちろんシリーズおなじみの魔人も登場します。また Meg ezek a gombafejűek. Kicsit az ilyen... úgy néztek ki, mint a The Last of Us-ból a fertőzöttek. 従来のシリーズからバトルスピードをさらに加速させ、目にも止まらぬスピードで Számomra én ezt 35 évesen lassan, én már nem tudom lekövetni ezeket a kombotokat. さらにヤクモが使える新要素、 Úristen. 鉄忍術ヌエの型を駆使したダイナミックな攻撃によってこれまでから大きく Inkább a 進化した sankgyerekek. 一対他の戦闘を可能にしました。ヌエの型ではこれまでの忍者ガイデンにはない Istent is ketté vágják. 一撃必殺の攻撃となっており、多勢に無勢の状態が Annos nehéz játék volt, nem volt mindenkinek való. Nekem kimaradt a Ninja Gaiden. もちろん1対1の戦闘における比率も健在です。プレイヤー Intense 1v1. ガードや回避をしてくるため、緊張感のあるフェアな戦闘を味わうことができます。敵の動きをしっかりと捉えながら一瞬の隙を逃さずに攻撃を仕掛けていくことが重要です。 Brutál boss fightok. ヌエの方によって忍者ガイデンのアクションの味わいにさらなる進化を感じられるかと思います。特にアクションに関しては手触り、バランス調整など細部にわたり日々議論させていただき、会社の垣根を越えた密なやり取りをさせていただいています。 Élvezhetik a játékfejlesztést. Elég jó az a stúdió, amiben nyomják, nem? 違うアクションを有していますが、その中でもしっかりと忍者ガイデンらしさ Nem を感じていただ viccelnek. けると思います。 Nem egy garázsba dolgozik a Team 例え Ninja. ばカラス、ヌエ、2つの型があるという点がヤクモの大きな特徴で Raven すが、 Style, meg a Nue Style, ebből a kettőből lehet majd 敵や状況ごとに使い分ける攻略の深みや két karakter más harc stílusokat használ 抑揚 majd. あるスピーディーな攻防などはもちろんヤクモでも健在です。ヤクモと竜ハヤブサはそれぞれがかなり異なる個性的な遊び心地になっていますので、さまざまな戦闘バリエーションを楽しむことができるようになっています。 Oké. ヤクモ Pörgette. そして竜ハヤブサの双方で飛燕、伊豆直落としなどシリーズおなじみのアクションも駆使しつつ新アクションを織り交ぜた新しい Jó, hát azért igyekeztek nyilván a régi rajongóknak is kedvezni, visszahoznak régi nagy mozdulatokat. 色濃く残っている歯ごたえやグレードの高いアクション体験の継承、さらに我々プラチナゲームズの特徴であるスピーディーなアクションやダイナミックな演出も取り入れ、進化した正当続編を作り上げるべく総力を挙げて開発を進めております。容赦ない敵とのいかなる攻防にもフェアに戦える手触りをヤクモでも目指しています。
皆様に進化した忍者ガイデンを触っていただける日を楽しみにしています。シリーズファンはもちろんのこと、忍者ガイデンを初めてプレイする方でも存分に楽しめる作品になっておりますので、ぜひ発売をお待ちください。長年にわたってプラチナゲームズさんと共にまさに忍者のように潜んで忍者ガイデン4の開発を続けてきましたが、ついに発表することができて非常に嬉しく思います。2025年秋に本作を皆様にお届けできるのを楽しみにしています。Oké, idén ősszel jön a játék, egyelőre konkrétumot nem mondtak, de idén ősszel. PC-re, PS5-re is jön, szóval minden. さて、本日お伝えしたい発表はそれだけではありません。 Just one more thing. ご覧ください。Ekkora motoros ninja. My path leads through the land of the dead. Hopp, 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 hopp. And thus the sun sets on the dragon ninja bloodline. Ez bizony egy felújítás lesz. Go back to hell. All paths before me are cruel and arduous. Our time has come. Akkor a sárkányok meg pokol démonok. Atya úristen. Ninja Gaiden 2 Black. Ninja Gaiden 2のオリジナル版は2008年に Xbox 360でközel 20 éves játék. な表現とハイスピードなバトルを皆様にお楽しみいただいた作品です。今作 Ninja Gaiden 2 Black ではオリジナル版の表現に立ち戻り、アンリアルエンジン5を用いてグラフィックを大幅に刷新。Oké, Unreal Engine 5-tel fölhúzzák. 開発いたしました。綺麗なグラフィックでお楽しみいただけるのはもちろん、リュウハヤブサに加え、あやね、もみじ、レイチェルもプレイブルキャラクターとして登場します。Na, valaki kérdezte, hogy Ayame benne lesz-e? Ebbe biztos. Úristen, na ezt most el lehet kezdeni tölteni, gyerekek. Ninja Gaiden 2 Black. Ha nem tudtak várni a Ninja Gaiden 4-ig, már lehet is tölteni. Oké, ez elég menő. 今年はチーム忍者創立30周年の節目であり、本日発表させていただいた忍者ガイデン4を含め2025年は忍者の年、イヤーオブザ忍者となります。ぜひ忍者ガイデンシリーズの展開にご注目ください。本日はありがとうございました。Oké, ez abszolút felmúlta a várakozásaimat, mint meglepetés játék. Ráadásul nem húzták fel az időt, hanem azt mondták, let's go. Ezzel kezdünk. Akinek van Game Pass előfizetése, már töltheti is PC-re meg Xbox-ra is. Na nézzük, a Compulsion mind dolgozik. Ez ugye a South of Midnight. Hi, and welcome to Compulsion Games here in Montreal, Canada. At our studio, we care about world building, and we treat the setting almost like a character of its own. From the magical noir of contrast to the alternate history of We Happy Few, we draw inspiration from the landscape to shape mood, drama, and intrigue. For South of Midnight, our third-person action-adventure game, the story and characters bring a folkloric Deep South to life. This gave us a chance to explore Southern Gothic themes with a dark fantasy twist. So while our protagonist Hazel is at the forefront of our story, it's the macabre elements and larger-than-life creatures that will leave a mark on her journey and growth. Nagyon, még nem tudom, hogy kibékültem ezzel az ilyen stop motion animációval, szóval nem azon, hogy röcög a stream, hanem ennek a játéknak ilyen lesz a hangulata. Don't mumble. Speak on it. I said we wouldn't be rushed if you didn't waste all that time at the shelter. Now, you want to bring this up right now? I'm just saying. Hazel, please.
We might need some help. I might need some help. Veszegszés van While you're otthon. out helping everybody else. Hazel. Hey. Ajaj. Elvitte a családi házat. Hazel may start her journey as a typical 19-year-old, but disastrous events will push her into a darkly magical world where she'll learn who she really is and how to tap into weaving. An ancient magical power that redefines her trajectory in life. Mekkora. The land itself chooses Hazel as a weaver. Someone who can see beyond the surface and tap into a deeper reality. Oké, szóval látja az erőt. Weavers can see the fabric binding our worlds, connecting people, nature, and echoes of the past. Tulajdonképpen Jedi lesz Hazel belőle. can perceive both the mystical strands and stigmas in the world. Through her newfound power, she reweaves these stigmas and mends the afflicted creatures she encounters. As Hazel discovers her power, the world gradually shifts into the surreal, revealing that creatures from the old folktales actually exist. You up here, my salvation. Among them is good old Mekkora Catfish, harcsa. the storyteller who becomes both the guide and companion to Hazel across the game. It ain't every day I hear about a new weaver such as yourself. Would you kindly do your weaver thing and help me Miért down? lógott a kezéből? Meeting Catfish marks the true beginning of Hazel's journey. All of Hazel's awesome Mekkora Xbox 360-as kontrollerrel játszottak amúgy? and traditional spinning wheels. Her weapons include a spindle, 2 weaving hooks, and a distaff. Her magic abilities manifest with supernatural lace-like patterns, blending the traditional craft with mystical elements. Hazel engages with the world through a variety of movement abilities. Those abilities és also fogtunk help Hazel falon progress on a journey. futni, kicsit As your journey repülni, unfolds, mindenféle Hazel will varázslatokkal master new weaving abilities. varázsol majd magának Using them to terepet traverse the a world, platformerezéshez. conjure objects, and confront adversaries. Combat is about Érdekes. understanding and adapting to different enemy archetypes known as aints, the manifestations of corruption Hazel encounters. These haints trap Hazel in combat until she unravels them, destroying them in the process. Mibe volt ilyen? Each aint has its A own unique moveset, Kenába strengths, talán? and weaknesses that you'll need to learn and adapt to. Hogy így ha elkezdődik a kombat, akkor oda belokkolódsz, és nem lehet elszaladni, hanem akkor velük harcolni kell. While the Ravager closes the distance with chilling speed. Hazel can counter these threats with agile melee abilities to execute powerful combos, jump attacks, and charge attacks. But close combat is risky and can backfire because aints have powerful defensive abilities. Mastering your magical skills becomes the key to gaining the upper hand in combat. Push, pull, and weave are some of the spells at your disposal that give you a tactical advantage during a fight. Timing is everything. Pull distant enemies close to start melee combos, push them back to interrupt and stun their attack. Then press the advantage with follow-up strikes. Full force. Spells Behúzod, interact uniquely ellököd. with each enemy type, creating dynamic combat scenarios, especially when facing multiple types of opponents at the same time. Once near death, enemies can be unraveled, breaking their core and setting them free of their corruption, which has the added benefit of providing health boosts and reducing ability cooldowns. If you play your combos right, you can enhance Hazel's combat readiness and keep on chaining her abilities. As Hazel És akkor progresses in ezzel the game, töltöd she vissza unlocks így new a moves and improved abilities, and cooldownját you'll az have to decide ability-knek. which areas to prioritize. The upgrades will change how you approach combat, like enhancing area of effect attacks, or refining push and pull skills to improve precision and make them feel more rewarding. The combat system is fast and responsive, built around chaining attacks, landing precise strikes, and unraveling enemies. You mind if I take a look around? You can see every place old Molly terrorized and more. Now for the low, low price of $1. In Hazel's search for her mother, you'll explore Biztos, hogy multiple nagyon regions, fura karakterek each ruled lesznek by a ebben a mythical creature játékban. with their own Southern Gothic history. You'll gradually uncover the backstories of these beings, once human or animal, who were transformed by tragedy, their secrets waiting to be discovered.
As a weaver, Hazel heals these creatures by collecting fragments of haunted memories. We call these echoes, which reveal each creature's past. Biztos cuki sztorik lesznek benne. Hogyan váltak szörnyekké, meg... We design each region to reflect the creature that van potenciál a sztoriba szerintem. From the atmospheric environment to unique music themes composed for each one. While not all encounters lead to direct combat, Hazel will need to face mythical creatures in epic confrontation before she can heal them. Our boss encounters and gameplay sequences also reflects the uniqueness of each creature, with distinct mechanics that center around a specific thematic. These encounters feature multiple phases. A nagy speckó boss fightok lesznek, oké. As the encounters progress, the musical theme builds up, cranking the tension alongside the fight. Whether it's Two-Toed Tom or hugging Molly, each of these larger-than-life creatures is inspired by Southern folklore and lead to climactic battles. Oké, ez menő lesz, ha ilyen vibe-olós, ilyen blues zene lesz hozzá. Rakhatok feliratot, jaj. As Hazel, you'll travel through a tapestry of Southern-inspired landscapes. From abysmal swamps to flooded farmlands to the Appalachian peaks. In our magical south, decaying buildings reclaimed by nature stand moments away from a hungry Rugal. And as Hazel delves deeper, reality bends ever more toward the fantastical. The history, landscape, and folklore of the American Deep South fill our world, and our team has infused the game with thoughtful details and environmental storytelling, like our bottle trees and haint blue porches, which are said to ward off evil spirits. The way to the past emerges as central themes, which you can see through old abandoned buildings and businesses struggling to survive. As you explore, you'll meet locals who stayed behind even in the face of a hurricane. So I'm the last person left here. All those damn haints. This part of the river's A zombis játékból lehet ez a csávó. We're staying true to our moody compulsion signature style. But this time, we're using a handcrafted approach inspired by stop-motion animation, which allows our team to bring a distinct personality and tone into every prop and character. Because this folklore is open to visual interpretation, we embrace the freedom to reimagine these creatures and their stories, to adapt how they look, and to craft our own version of a fantastical Deep South. Érdekesek a karakterek. Nekem ez így a hangulat tetszik, meg tényleg az egész art style, meg a színek, meg a vibe. És ez a zenei téma is tök királynak tűnik. Na, tavaszi launch van, április 8-án jön a játék. Természetesen már előrendelhető, Xbox-ra jön, meg PC-re, de a Game Pass-ban Day One lehet vele játszani. Nyilván a Doom-ot fogják a végére hagyni, szóval nézzük a Clair Obscure-t. Lehet, hogy ezt már egy márciusi rajtra belökik? Hogy kis kutya! Everyone, we are Sun4 Interactive and welcome to our manor. We are a small studio based in Montpellier, France, working on our first game, Clair Obscure Expedition 33. It's a turn-based RPG set in a fantasy version of late 19th century Belle Epoque France. Here we are. Our grand adventure in game development actually started as a solo passion project. I wanted to create something like the JRPGs with turn-based combat I grew up with and loved, but that fully leveraged the latest tech, refreshed the genre with new features, and took place in a compelling world. I knew I needed help to realize my dream. First, I turned to a programmer I knew would get it. Guillaume and I started trading ideas right away, and that quickly turned into trading files back and forth. Soon, I was creating the first prototypes of the reactive turn-based system, combining real-time offense and defense element, and a cinematic battle camera system. Things really clicked when we tested the first version of those features. We felt we had something both challenging and fun.
As Tom and I went back and forth and iterated on game elements, a vision started to come together, and I shared it with an old friend from university. Guillaume and I are both passionate gamers, and when he described the project, I quit my job the following week and joined the team without hesitation. Because I believe that in video games, success always starts with a strong creative vision. And we had that, defined by 3 core elements. A story with great emotional depth, gameplay that innovates on the classics we love. Ezek a had animációk nagyon tetszenek, hogy ilyen... And immersive. We founded Central Interactive on these hogy volt, nem tudom, ilyen nagyon distinct animációja, ilyen gépiesen jelentek meg azok a feliratok, meg kattogtak, meg váltottak, az azt szerintem tök menőn beleillik majd ebbe az ilyen viktoriánus korabeli ipari forradalmas életbe. 67 years ago, a massive slumbering paintress and a monolith appeared with no warning. Once a year, the paintress wakes and paints a number on her monolith, and everyone who has passed that age is erased. Every year, that number ticks down, and everyone dies younger and younger. Expeditions depart to kill the paintress, determined to fight until their final breath, but none have ever returned. Our story follows Expedition 33. Expeditioners, we honor your dedication. Guillaume and I knew early on that we didn't want to focus on good versus evil. What's interesting to us are people who, yes, are flawed, but who care deeply about each other. And conflicts arise because they have different perspectives on what needs to be done. I'm sorry about Aria. We wanted our story to feel dark and mature, with adult characters who feel like real people with real experiences. I'm always missing something that everyone else just gets. The heart of the story is about overcoming an existential threat while struggling with loss and grief. And it's rooted in the characters' relationships, both to each other and to themselves. Jól néz ki amúgy szerintem. Tell me. What are we gonna do? Kicsit ilyen Robert Pattinsonos feje van annak a karakternek. What duty do we owe to each other or to ourselves? These questions are deeply personal to me, and they permeate the story behind the story. Know that Lumiere fights with you. Tomorrow comes Expedition 33. The characters all have their own motivations and perspectives. Gustave and Lune are deeply invested in the expedition, even if they fight all the time. To them, the mission is tied not only to their family, it's central to their identity and purpose. Protocol doesn't cover every contingency. You know that. Contrast that with Ciel, whose darkest days have already happened. What are the stars whispering to you? Actually, I'm the one whispering to them. It's something my dad and I used to do. And Maëlle, who cares more about really living her life, not just living longer. És akkor ez a 4 karakterünk lesz. Are you real? It's not all dark, though. Along the way, they meet various colorful NPCs and recruit Monoko, who is a friendly but kinda bloodthirsty philosopher and a fully playable character. He has a really cool battle mechanic where he can turn into the enemies he defeats. What are you doing? Just need the foot. Aha! He's very, very old and has seen many expeditions come and go. He is a Jet Troll, which are a group of playful beings who view battle as a form of meditation. They're fun and sort of ridiculous. You'll meet Monoko and many other Jet Trolls across the game. Okay. And of course, there is Esquier, who is one of the oldest and lore-wise the most powerful creatures in the verse. Ez miért történik ez? He will be your mount and help you travel to secret corners of the world. And if you bring him back his special stones, you can unlock abilities for him to access new areas of the world and find exciting secrets. Szóval így azt mondták, hogy figyeljetek, van egy tök dark világunk, nagyon para, nagyon hangulatos, mindenki az életéért küzd. Mi lenne, ha lenne benne egy
ilyen Big Hero 6-es Baymax, aki francia akcentussal vicceskedik. Aha, szóval a körökre osztott harc, és úgy használod az ability-ket, de közben real-time-ba kell dodge-olni, meg blokkolni, meg vannak benne QT-ek. We've done a lot of rebalancing since, and with a lot of iteration, we ultimately came up with a formula that we're proud of. Players who are good at real-time can take more risks, and others can counterbalance with items and strategies. A big part of that formula lies in the many ways you can customize your character. És akkor mindenkinek külön fejlesztése van. We spend a lot of time designing each character's unique mechanics and their custom skill trees. Our philosophy is making every type of playstyle viable so that everyone can have fun with how they play the game. Each character has a unique mechanic. Mel switches between stances which can ultimately boost defense or power. I personally like to make Mel the protector of the group, but I'm pretty much the only one at the studio who plays her that way. Most people play her as a glass cannon with Gustav's complementary skills. The characters can also equip hundreds of passive effects. Nekem senki nem mondja, hogy ez nem egy bajszos Robert Pattinson. Every character has more than 20 unique skills in their skill tree and hundreds of passive effects. They can gain through Lumina and weapons. So there are a ton of builds and playstyle to explore. Needless to say, we can't wait to see how you choose to play and what kinds of build you'll design that we probably never even imagined. Kíváncsi vagyok, mennyire fognak beröcögni ezek a nagy Our story is set in a French fantasy world, and I was really excited to design something unique. Every level has its own color and texture identity. For example, the Gestural Village is an early area in the game where players can enjoy a fun break. We wanted something that feels chaotic, grungy, and toy-like. It's basically a bazaar. Everything's disorganized, chaos everywhere, huts are unsafe, built without much thought. It's a place where anyone could fight you at any point, which is pretty much what the Gestrals are like. The Gestral village is hidden inside the ancient sanctuary. The ideas here were forest, labyrinth, and sentinels. I designed it as a vibrant place, like an old graveyard of Gestrals, or forgotten wooden toys in a box, with two main colors, red and white. I wanted to make it feel cozy, hidden from danger, with traps and labyrinths in case enemies get in. Same process with the characters. Minoko came in a single concept. I thought of a monkey-like body, white fur, with a black and red flat mask. Ladies, could I? Ow! Definitely a Gestral. For escape, we needed a cuddly companion to take us around the world. I thought instantly of a giant inflatable balloon and old Victorian pillows with many intricate motifs. We start with the core themes and ideas, and the visuals grow organically. From the very start of the project, there was one thing that we absolutely wanted to bring back from older JRPGs. A feature we really loved, but is very rare these days. A completely 3D and navigable world map. Yes, we've got a world map. And it was a real challenge to create, both artistically and technically. And it ended up a lot bigger than we expected. You'll definitely need SK's help traveling around. Here we go! We're super happy with the result, though, as there's a lot of side paths and entire hidden levels. If you want to fight the toughest bosses of the game, you will have to explore. Good luck. És fura francia neve lesz minden bossnak is, hogy ki se tud mondani. That's why we're delighted to announce that Expedition 33 launches on April 24th on Xbox Series X and S and is available day one with Xbox Game Pass. You can already wishlist the game and follow us for more info. Oké, szóval ezek mind tavaszi megjelenések lesznek. Ez április vége. Jó, nyilván a nincs a Gaiden, az majd csak összejön, de...
De izgalmas lesz Everyone at Sunfall, thank you az for év eleje. Tomorrow comes. Demain viendra. Tomorrow comes. Demain viendra. Demain viendra. Tomorrow comes. Mert hogy ez április 24, a South of Midnight április 8, és hát azt csiripelték a madarak, kiszivárgott az elmúlt napokban, hogy ha minden igaz, akkor a Doomra se kell sokat várni. Úristen, mennyire jó a Doomnak a zenéje. Volt, hogy úgy vovoztam, hogy Doom soundtrack, és csak vertem a gombot. Home of id Software, where more than 30 years ago, a small team of game developers helped define and set a course for first-person shooters. A lot has changed since then, but our team is as passionate as ever. And the most important values at the core of our games, innovation, craftsmanship, and performance, remain a priority for us to this day. And as you're about to see, those values are infused in every aspect of this latest installment in the legendary Doom franchise. It is an honor to work on this game, to carry on its tradition of creating all-out, groundbreaking levels of fun. So now, we're excited to share with you a look at our most ambitious game yet. This is Doom: The Dark Ages. That was so stupid I mouthed the words. Imádom. Úristen, gyerekek. Azt a betyár mindenit. In Doom: The Dark Ages, you will feel like the superweapon in the center of a medieval war against hell. Set in a cinematic sci-fi fantasy world full of locations to explore, powerful weapons to unlock, and enemies to conquer. This is a prequel to Doom 2016, and that's given us the opportunity to reimagine every aspect of this experience. So if you're new to the franchise, then Doom: The Dark Ages will be the perfect entry point into the series. Okay. And if you're a longtime fan, then you'll be proud to see, in a lot of ways, the feel of the game is really a return to form. So let's break it down, starting with the combat. In Doom Eternal, you felt like a fighter jet. In Doom: The Dark Ages, you'll be an iron tank. Heavy, strong, but still fast. A grounded combat system with an emphasis on power over the acrobatics of Doom Eternal. And a balance between enemy projectiles and player movement speed that makes strafing to aim viable again, just like in the classic Doom games. But it's not all about nostalgia. Innovation is the goal, always. And so for Doom: The Dark Ages, it's an all-new world with new tools and new mechanics to master. Let me introduce you to the Shield Saw. Úristen, de kell a láncfűrészes pajzs. Throw. Parry. Deflect. Parrizni is lehet. All from one input. It's contextual. Tons of depth on a single button press. You know, we want every Doom game to stand on its own as a unique experience. So in 2016, we asked you to run and gun. In Doom Eternal, it was jump and shoot. And in Doom: The Dark Ages, you're gonna stand and fight. Annyira nevetséges, hogy meg tudnak tényleg újulni. And the Shield Saw will give you the strength to go head to head with some of the biggest, baddest demons we've ever created at id. Így franchise-on belül, hogy tényleg tök más hangulata lesz ennek a játéknak. Nem kell jumpy-jumpizni, meg pókemberezni, meg kerülgetni mindenkit, hanem odaállsz és orba vered a büdös nagy buzogánnyal. All on one input, complete with combos and upgrades, and it's totally awesome. And you can finish Jesus with an all-new, unsynced, completely in the player's control glory kill system. From any angle, in and out, as you see fit, and it feels amazing. You'll feel unstoppable, smashing your way through the horde with total freedom. És az, hogy a... Like a ton, but that's just 2 inputs. We got one more really important button that we haven't talked about yet. Szóval egy gombbal millizel, egy gombbal pajzsozol.
That's right, we've saved the best for last. Doom has and always will be all about the guns, and Dark Ages has some of the most ridiculously powerful weapons that we've ever created. Holy fuck! Mean. Ancient. De akarom. Brutal torture machines, built to butcher, impale, and shred the minions of hell with. De kell ez a painkilleres, oda tűzős fegyver. That's the mission statement for the design of these never-before-seen, insanely fun-to-use tools of mayhem that only the Slayer has the power to wield. So let's take a look at some extended gameplay footage and see how these medieval mechanics synergize with the enemies and the environments to form the new combat loop for Doom: The Dark Ages. Na nézzük. Hogy érzed, ahogy így leérkezik. Bam! Jó, szerintem rendben lesz a zene, igen. Mick Gordon nélkül is rendben lesz a zene. Kiperized. Szájba vered. Glory kill. Mész tovább. Eldobod a pajzsot. Oké, ráteleportálsz a pajzsra. Azt vissza lehetett ütni. Azt levered róla. Under the hood, for the first time in an id game, we've made our combat more approachable and flexible than ever before, with a new difficulty system and sliders that will allow players to tune their speed and challenge mindent is to testre lehet whatever szabni. fits them best. You can slow things down or speed them up. It's a Doom for all slayers. De jó! And the gameplay doesn't end with just the Slayer. Fogod és feltekered a speedet, érted? Been waiting for 2 games now to get in and pilot your very own 30-story Atlas, which is a mech. It's the size of a building. It's powerful, and you can beat giant Titan-sized demons to death with your gauntleted fists. And if that wasn't enough, we also have for you your very own fire-breathing, Gatling gun-toting cybernetic dragon. Neither of these are one-and-done features either. They have a full suite of abilities and even mini-bosses. The spectacle is epic. The power fantasy is unlike anything we've made it in. And the combat systems behind these features are deep and tons of fun. Mi van? And as cool as all that is, we know that fans of single-player action games expect more than just great combat to pull them through the experience. So we're excited to share with you not just the gunplay, but the world of Doom: The Dark Ages. Your hero's journey will take you to the far reaches of the Doom universe. Mysterious worlds from the Slayer's past, dark forests, dungeons, ancient hellscapes, battlefields, and worlds beyond. And through exploration, you'll be unlocking new abilities and godlike powers every step of the way. Okay, now let's armed go. with your trusty shield saw, you're gonna cut, leap, jó, lesznek ilyen puzzle dolgok közben, néha körbenézel. Hogy megnyugodjál. Now let's take a closer look at just one of the many missions you'll experience in Doom: The Dark Ages. In this level, you will meet the enemy at the gates and save a city from certain destruction. Explore the medieval battlefield outside the castle walls, seeking out targets and enemy formations along the way to engage with as you see fit, with any gun you choose. Hogy fejbe verte? What is the largest play space ever in a Doom game, discovering secret caves and dungeon-like mines in search of vital resources. Úszni is lehet benne, beszarsz. Where you go, who you fight, and the objectives you pursue. It's a Doom sandbox full of war and riches. Once you've broken the enemy assault, head back to the main gates, because the battle isn't over yet. Úristen, gyerekek!
soundtrack to your epic adventures will be composed by the award-winning team at Finishing Move, providing you with a metal soundscape that's loaded with guitars, medieval vibes, and pure adrenaline. You'll feel like you're expanding the legend of the Slayer with every mission you complete. And speaking of that legend, mindegy is a the story történet. of Doom the Dark Ages, like everything else in the game, is big. It's a summer blockbuster event with everything on the line, and you are the star of the show. Your power is coveted by your enemies and withheld from your allies. With the Slayer imprisoned at the start of our story, the balance of power between good and evil is shifting, and time is running out. It's a new story and the perfect entry point for new players. It's easier to access now as we've taken the narrative out of the codex and into the cutscenes, featuring new characters, old allies, and powerful new villains. Végre tisztességes cutscene-ek lesznek, és nem kell olvasgatni. Directly into the Doom 2016 Slayer's Testaments. It's an action story worthy of the Slayer's legend. Fú, de akarom ezt. We've got 10 years of making modern Doom games together, and we've done better with every game we've made. The hope with all this, the goal, is to give players an experience that's as fun to play as it was to make, and make something that's good enough to become the best game id has ever made. But that is for you to decide. When Doom the Dark Ages releases, Ez volt a nagy bejelentés, amire készültek, és kiszivárogtatta egy magazin. Megőrülsz. Május 15-én érkezik a Doom The Dark Ages. Nem kell már rá sokat várni. És egy francia magazin a múlt héten véletlenül kilíkelte. Can I move? This is so like... You will feel like the super weapon in the center of a medieval war against hell. All of Azel's powers are designed around textile crafting and spinning wheels. The combat system is built around chaining attacks and unraveling enemies. Our reactive turn-based system has real-time reaction, which gives combat greater intensity and dynamism. 忍具やシリーズおなじみの体術など忍者アクションを駆使して乗り越えていくことになります。皆様に進化した忍者ガイデンを触っていただける日を楽しみにしています。 Sajnálom, de most már nem akarok ninja lenni. Középkori Doom Slayer akarok lenni a pokolban. Pam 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 pam. Ninja Gaiden 2 Black. Let's go. Valaki mondta, hogy nem találja, úgyhogy rákeresek én is, hát ha megtalálom. Na, hogy tetszett? Hogy tetszett, chat? A Xbox Developer Direct. Mit kell megnéznem? Ninja Gaiden 2. Jó nagy gépigénye van a Doomnak. Ninja Gaiden 2. Sima 2-t látom. Azt mondja, hogy Master Collection. Én se látom a PC-n. Úgyhogy, ja, lehet, hogy kell még neki idő. Ninja Gaiden 2 Black. Úristen, teljesen meg vannak őrülve. Out today. Igen, nézzük, hogy itt mit írnak. Hát, ha van valami starting today. Akkor lehet, hogy még kell neki idő, amíg bekerül a store-ba
úgyhogy lehet, hogy egy kicsit várni kell rá. Minden esetre teljesen megőrültek az emberek. Aha, azt mondják, hogy mások is keresték a Redditen, és azt mondják, hogy a Hi-Fi Rush is kb. Egy órával az Xbox Dev Direct után került föl. Szóval ja. Lehet, hogy még egy kicsit várni kell rá. Hát gyerekek, szerintem ez szuper izgi volt. Végre mutattak izgi játékokat, és mindegyikbe szerintem volt valami különleges. A Ninja Gaidennek nyilván van egy nagyon nagy kult rajongó tábora, évtizedes múltra visszanyúlóan, akik ezt nagyon fogják szeretni, illetve nyilván a Team Ninja azért letett olyan játékokat az asztalra, mint mondjuk a Nioh, meg előtte ugye a Dead or Alive-on is ők dolgoztak, meg ugye a Ninja Gaidenen, szóval, hogy a Nioh-nak azért volt rajongó tábora, meg ugye a Wolongot is a Team Ninja fejlesztette, szóval azért van közük ehhez a ninjás világhoz. A Platinum Games meg hát ugye a Bayonettát csinálják, ami az akciójátékok világában elég magas szintet foglal el, meg a Nier Automatát, szóval ez két olyan csapat találkozása, ilyen match made in heaven egy kicsit, vagy nagyon. Szóval izgi lesz szerintem ez a világ. Nekem tökre bejön a South of Midnight hangulata. Nem azt mondom, hogy sose látott játékmechanikákat villantottak, mert azért egy csomó minden ismerős lehet azoknak, akik játszottak, nem tudom, Star Wars játékokkal, meg a Kenával, meg ilyesmikkel, szóval azért úgy vannak például az ability-k, amennyi kiderült ebből a trailerből összerakva, hogy az nem atomforradalmi, de hát nem feltétlenül kell valaminek forradalminak lenni, ha okosan válogat össze elemeket innen-onnan. És az art style meg szerintem elég különös, a sztoriba van potenciál, a zenei aláfestések nekem nagyon tetszettek már ott is, szóval abszolút látok fantáziát a South of Midnight-ban. A Clair Obscure-nak is így a hangulata nagyon érdekes volt, még nem teljesen értem, hogy ez a nagyon dark fantasy, mindenki meghal 33 éves korában, elpusztul a világ, szörnyek járnak köztünk, vibe hogyan jön össze a Luffyként repülő Baymax-szal, meg a mindenkivé átváltozó bolond majom királlyal. Szóval az elég fura, de közben meg, ha ezt meg tudják ugrani, akkor egy tök emlékezetes játék lehet belőle. A Doom, meg hát gyerekek, én teljesen oda vagyok tőle, meg vissza. Úgyhogy azt ide nekem, de azonnal. Értem, hogy azonnal nem lehet sajnos megkapni, de most kénytelen leszek valamit letörölni a számítógépemről, hogy csináljak helyet a 2016-os Doomnak, miközben itt beszélgetünk, mert azt most azonnal el fogom kezdeni letölteni és újra kezdeni. Mert ahhoz most abban most látok potenciált, hogy egy kicsit démonokat gyilkolásszak. Szóval meg kéne találnom valahol a Doomot. Nem az Eternal-t szeretném leszedni. Hol van a Doom? Add ide.
nem találom. Mindegy, majd a stream után megkeressük. Szóval ja, ez várható, és ez ugye csak a tavaszi szezon, gyakorlatilag jó értem, a Ninja Gaiden majd ősz, de egyébként meg április eleje, április vége, meg május közepe, szóval a következő néhány hónapban azért fel fog ez pörögni, úgyhogy én izgatottan várom az idei évet. Úgyhogy királyság. Köszönöm szépen, hogy itt voltatok, benéztetek, remélem, hogy élveztétek ezt a kis streamet. Minden infót nyilván trailerekkel együtt majd megtaláltok a gsplus.hu-n, meg a GS YouTube csatornáján, illetve mindenféle exkluzív tartalmakért érdemes követni az Xbox Instáját is, Xbox.hu néven, nyilván az Instagramon, egyrészt, mert ott is velem találkozhattok, másrészt meg vannak meg lesznek tök menő promóciók, amikről ott fogtok tudni értesülni, akár, hogy hogyan lehet bezsákolni Game Pass kódokat, vagy spéci konzolokat, meg kontrollereket, úgyhogy ilyen és ehhez hasonló tartalmakért ajánlom magamat, meg az Xbox.hu Instáját. Én most nagyon szépen köszönöm nektek a megtisztelő figyelmet, további infókért, ahogy említettem, irány a gsplus.hu, meg a GS YouTube csatornája, és találkozunk hamarosan. Sziasztok!